Szeretettel köszöntelek titeket a lélek transzgenerációs meditációján. Elő a tükörrel. Nézz szembe azzal a ketrezbe várt féreggel. Vetkezz le végre azt a búval baszott bárgyú képet. Bújj ki beszáradt bőrgúnyádból. Ez már nem téged illet. Purgatórium tisztító tüze égesse a semmibe, és hamvaiból kapjon szányra az új magyar Főnix regénye. Szárnyakat kaptál, szabad vagy. Rugaszkodj el a magasban. Rugaszkodj el mindentől, mit eddig hittél, és a racionalitás jegyével értelmeztél. Hevült lelked kristályoltárához közeledsz, hol csak is a szívkoherencia egyenletében felelhetsz. Megtaláltad a valód, az igazi csillagmagod. Vizsd be emlékezetedbe, mit most tanultál, hogy küldetésednek mindig érezd, ami voltad. Tudd, hogy ami úgy volt, az mindig lehet így is. És ez maga a földi mágia nyitja is.